Szombaton tartja a Magyar Úszó Szövetség a Magyar Úszás napját az ország különböző pontjain. A verseny központja Balatonfüreden lesz, ám Győr is csatlakozott a kezdeményezéshez. Városunkban első ízben rendezik meg a nyílt vízi versenyt az Aranypart 2-n, ahol mindenki megtalálhatja az edzettségi szintjének megfelelő távot. A fittebbeket már reggel 10 órától várja a 2017 plusz 4 méteres távrajtja. Akik pedig inkább a rövidebb hosszokat választanák, azoknak 13 órakor kezdődik a 200 és 400 méteres viadal. Persze egyik nem zárja ki a másikat, bárki nevezhet mindhárom versenyre, hiszen lesz amatőr és profi kategória is. Mindezek mellett számos érdekes kiegészítő program is várja az érdeklődőket, többek között vízilabda és vízimentési bemutató. A Magyar Úszás napja rossz idő esetén sem marad el, csak a helyszín változik. Kedvezőtlen időjárás esetén a Magyar Vilmos uszodában rendezik az eseményt. A magyar kajakkenus mezőny is vízre száll a hétvégén, a második ifjúsági VB és második parakenu EB-VB válogatón Szegeden. A viadalról ezúttal sem hiányozhatnak a Graboplaszt Győri Vízisport Egyesület versenyzői, összesen 79-en mutatják meg tudásukat a kétnapos rendezvényen.